Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mi van ezzel a kedvessel, hogy van ő, mit lehet róla tudni, hogy tengeti életét veletek, nélkületek. Mindenkinek ugye másképp van. Úgyhogy megnézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel. Mit tudhatunk meg róla? Mit tudhatunk meg, hogy van ő? Vágyakozik, ábrándozik? Kinél melyik lehetséges? De nagyon. És ettől kétségbe van esve, hogy nem teljesülnek a vágyai, hogy nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy ő szeretné. Lehet, hogy valamilyen otthonnal, házzal kapcsolatosak ezek a vágyak. Itt ebből még nem derül ki egészen, hogy miről van szó. Az is lehet, hogy beszél valakinek erről a vágyairól a környezetében, a családjában. Ezt nem lehet egyiket sem tudni, de az biztos, hogy nem érzi jól magát ettől, kifejezetten nem érzi jól magát. Van, aki például az ilyen negatív, rossz érzések elől a függőségekben nem menekül, és van, akik pedig a függőségei miatt vannak ezek a rossz érzések. Hát ez mindenkinél másképp van. De megnézzük akkor, hogy mit jelent itt ez a hamisság. Hogy mit jelent itt. A probléma, ugye, amiért ő most ilyen nagyon rossz állapotban, lelki állapotban van, az amiatt van, hogy az ő szívének kedves személy, és közte valamiféle akadály van, külső akadály, legalábbis ő úgy éli meg, hogy az külső akadály, és fél, hogy nem adódik lehetőség arra, hogy ők beszéljenek, hogy ők találkozzanak, tehát hogy úgy felvegyék egymással a kapcsolatot. Ez a szívének kedves személy lehetsz te is, lehet más is, egyelőre nem tudjuk, csak azt, hogy van valaki, aki kedves neki, de ő nem tud vele egyelőre kapcsolatba lépni, mert valami akadályozza, vagy valaki akadályozza ezt a kapcsolódást, szerinte. El kell mondjam, hogy én azt tapasztalom, hogy amikor azt gondoljuk, hogy külső akadály van, az valójában azt szokta jelenteni, hogy mi magunk nem vagyunk hajlandók meghozni egy döntést, és olyankor az égiek akadályoztatnak, hogy tovább lépjünk, és például amikor azt érezzük, hogy egy helybe topogunk, ott egy döntést kellene meghozni magunknak. Én emlékszem, amikor én először erről hallottam, akkor azt mondtam, hogy jó, hülyeség ez, hát én nekem nem kell dönteni, én nem vagyok döntési helyzetben, és voltam. De ezt csak sokkal később értettem meg, hogy mindig vagyunk, csak mikor még nem vagyunk tudatosak saját életünkre, akkor észre sem vesszük azt, hogy éppen döntési helyzetben vagyunk, és nem biztos, hogy ezzel a kapcsolattal összefüggésben, hanem valami mással. És akkor egy ilyen miatt szoktak állítani, vagy parkolópályára tenni bennünket, hogy akkor nem mész tovább addig, ameddig át vagy B-t nem mondasz, mert hogy mondanod kell. Megnézzük itt még akkor a szomorúságot, hogy miért van itt az ő esetében. Mert visszaemlékszik a múltra, az, hogy milyen szép dolgokat élt meg, és hogy milyen szerencsés, hogy ő neki ebben része volt. Lehet, megint mondom, hogy veled kapcsolatban, de valószínűleg ezzel a szívének kedves személlyel függenek össze ezek az emlékek, és hogy ezt mennyire nagyon szívesen emlékezik vissza. Még erre az üzenetre nézzünk rá, hogy ez itt mit jelent. Az a téves gondolata van, hogy a
ahhoz, hogy ő neki elkötelezett kapcsolata legyen, vagy esetleg igen, tehát hogy legyen egy ilyen kapcsolata, vagy ő erre szánja rá magát, ahhoz sok-sok-sok pénzre lenne szükség, hogy az ő vágyainak megfelelően működjön az a kapcsolat. Lehet ez tévedés, illetve lehet ez egy hozott hitrendszer, ugye itt megjelenik már, hogy ő mint hogyha a hitrendszere, a családi mintái akadályoznák a vágyainak a megvalósulásában. És ez például lehet egy olyan hitrendszer, hogy ami nagyon sok mindenkiben ott van, hogy a családnak így meg úgy kell élni, meg hallottam már ilyenek is, hogy ami kell, azt meg kell venni. Hát nem kell mindent. Tehát, hogy ez így, az csak egy hitrendszer, amikor ilyet mondunk. És van a másik a része, vagy lehet egy másik nézőpont is, hogy nem kell úgy azt vinnünk tovább, sőt, általában ezeket a hitrendszereket mindenki azért születik abba a családba, ahova, hogy ott neki át kell gondolni, az ő szemszögéből át kell nézni, nem kritizálni, nem a divatosan visszafelé mutogatni, hogy mert a szüleim, mert az anyám ilyen volt, meg az apám olyan volt, ez nagyon nem keresztényi, nem tetsző dolog, mert hogyha akkor nem lenne benne például a 10 parancsolatban is az, hogy tiszteld apádat és anyádat, és ez egy isteni törvény, amit jó lenne, hogy betartsunk, hogyha mi előbbre akarunk jutni az életben. És tiszteljük őket, de az nem azt jelenti, hogy szolgamódra, meg balgán ugyanúgy lemásoljuk, hiszen egészen más volt akkor az életkörülmény, egészen más volt a világ az ő idejükben, és most ezt felül kell vizsgálni, és azt kell mondani, hogy oké, ez náluk így működött, oké, hogy ezt ők így csinálták, én csinálhatom másképp, és ettől én még jó vagyok. És én, hogyha például úgy éreztük valaha is, hogy nem szerettek, meg bennünket kevesebbet szerettek, akkor igenis van lehetőség arra, hogy ezt megértsük, hogy miért éreztük úgy, és nem őket hibáztatjuk egész életünk végéig, és ez lenne a saját önmagunk megismerésének a folyamata, ami igazán nagy felszabadulást ad. Neki is egy hasonló problémája lehet, hogy például lehet valakinek egy olyan mintája, hogy azért, mert a szüleim elváltak, ezért nekem rossz volt a gyerekkorom, ezért én nem válok el, vagy nem nősülök meg sem, mert hogy én nem akarom, hogy nekem a gyerekemnek olyan legyen az élete. És akkor itt nem az a megoldás, amit most itt elmondtam, vagy amit szoktak az emberek csinálni, hanem az, hogy akkor megnézem, hogy ők miért. És akkor ezt lehetne. De ő nem ezt választja, ő jelenleg ott tart, hogy az ő hitrendszerének megfelelően azt mondja, hogy egy párkapcsolathoz rengeteg pénz kell, ahhoz, hogy úgy teljesüljön az a párkapcsolat, ahogyan ő szeretné, amire ő vágyik. Úgyhogy pillanatnyilag ez a szeretet kedves így tart. Megnézzük azt, hogy akkor gondolatban hol tart, veled kapcsolatos gondolatait kérdezzük meg, és akkor az a kérdés, hogy mit gondol ez a szeretett személy a nézőről? Mit gondol a nézővel kapcsolatban ez a szeretett személy? Elképzelhető, hogy idősebb vagy tőle. Elképzelhető, hogy érettebb vagy legalábbis valamilyen szempontból felnéz rád, és úgy látom, hogy nem nagyon van most kapcsolat köztetek, vagy lehetséges, hogy itt a munka az, ami elválaszt benneteket, ő neki esetleg máshol van munkája, és emiatt nem tudtok találkozni, de az is lehet, hogy valami olyan munkával kapcsolatos gondolatai vannak,
ami hozzád kapcsolódik, és ezt így nem tudja jó érzéssel elfogadni, ezzel ő saját magában dühöng, saját magával nincs megelégedve ezzel kapcsolatban. És én nem azt érzékelem ebből, hogy téged hibáztatna, vagy téged okolna, hanem sokkal inkább azt, hogy ő magára veszi ezt a terhet. Megnézzük ezt a kevés pénzt, hogy ez itt mit jelent. Valami új dologba szeretné vágni a fejszéjét, valami új kezdeteken gondolkodik, nem feltétlenül önszántából. Én inkább azt hiszem, hogy itt sokkal inkább az égi segítőjének sugallatára történik ez a fajta gondolat benne. Az égi segítője az, aki ő neki most erről ilyeneket sugdos a fülébe. Az nem baj, hogy ő ilyet sugdos, és valószínűleg szüksége is van erre, mert hogy úgy látszik, hogy ezért tényleg valami olyan szituációban van, amikor neki valamiféle megújulásra van szükség. Lehet, hogy abban ahogy itt az előbb is látszik, hogy ami a múltjához kapcsolódik, hogy neki egy párkapcsolatban mennyi pénzre van szüksége, vagy hogy milyen jellegű munkátra alkalmas ő, és hogy ahhoz neki mondjuk ilyen vagy olyan állás kellene, ez lehetséges, és lehet, hogy pont ezen kellene nézőpontot váltani, és pont ilyeneket csugdosnak most a fülébe. Még a bosszúságot nézzük meg, hogy miért van itt ez a bosszúság, miért bosszankodik. Hát, itt lehet, hogy találkozás fontolgat, vagy fontolgatott, és meghiúsult. Meghiúsulhatott a családja miatt, de meghiúsulhatott ez a találkozás sok minden más miatt. Ez miatt aztán lehet ő bosszus, emiatt aztán ő érezheti magát kellemetlenül. Még a katonatisztet nézzük meg, hogy miért van ott, mi az, amit arról tudhatunk. Hát vágyna egy cégnél, egy nagyobb cégnél egy olyan munkára, ami a vágyait, a reményeit, ami a vágyai reményeinek megfelelne. De lehetséges, hogy ez egy olyan munka lenne, ami tényleg, amiről úgy gondolja, hogy ott akkor annyit keres, hogy, de ebben már inkább azt érzem, hogy itt a naivitást és itt a idealizált vágyálomkergetést érzékelem itt, hogy ő a veled kapcsolatos gondolataiba akkor tartaná magát elfogadható személynek, hogyha olyan munkája lenne, ami szerinte neked is elfogadható lenne. Tehát, hogy itt inkább ezt az önértékelési problémát érzem a részéről. Megnézzük akkor, hogy mit érez irántad. Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy, ez a szeretett kedves, hogyan érez a néző iránt, mit érez iránta, mit érez. Mit érez a néző iránt? Egyeseknél lehetséges, hogy olyan, mintha a lelkek beszélgetnének egymással, mint hogyha úgy élni meg, hogy mondjuk azok kapcsolódnak, és álmotokban beszéltek egymással. Még akkor is, hogyha ennek a fizikai síkon nem nagyon van nyoma, de ő úgy gondolja, hogy nagyon-nagyon jó a kettőtök közötti kapcsolódás, jó, hogy találkoztatok, de szerinte a fizikai síkon nincsen realitása. Megnézzük akkor a kevés pénzt.
Hát, és ebbe a gondolatba beleőrül, mert annyit agyal rajta, annyit rágódik, hogy nem lehet. Tehát ez a tagadás, hogy ez képtelenség. Bizony vannak olyanok, akiknek ez a legnagyobb lecke, mondjuk, mert több lecke is van, kinek kevesebb, kinek több, de van, akinek ez a legnagyobb életleckéje, hogy erről leszokjon, hogy nem, hogy majd ő jobban tudja, hogy mi van, mit lehet neki és mit nem. Erre gyakran szoktam mondani, hogy engedjük már meg az égieknek, hogy úgy alakuljanak a dolgok, ahogyan akarnak, és nem mi akarjunk már ennyire okosak lenni, és a teremtő helyett megmondani azt, hogy mit lehet az életünkkel kezdeni, mert hogyha jön egy kapcsolat az életünkbe, vagy jön egy munka, az azért jön, mert azzal nekünk dolgunk van. Ott nekünk valamit meg kell tanulni, ott nekünk valamit fel kell ismerni, és akkor is menni kell, akkor is bele kell állni, hogyha ezt mi emberi gőgös eszünkkel úgy gondoljuk, hogy azt nem lehet. Ez a gőg az, ami annak idején Ádámot és Évát arra rávette, hogy egyenek a fának az almájából, a gyümölcséből, és ez a gőg, vagy az emberi gőg, aki állandóan tudni akarja, ugyanazt akarja, mint a teremtő akart, ez volt az, ami miatt ezt éljük meg emberként, és nem a tökéletes boldogságban élünk a paradicsomban, hanem ez van, és minden nap ezzel szembesülünk, minden nap így éljük meg újra azt a pillanatot, újra ismételjük, amikor, mint ő is, felül akarja bírálni, hogy ez a találkozás megtörtént, ez a kapcsolódás kettőtök között ott van, hiszen ő is érzi, hogy a lelkek beszélgetnek egymással, de nem lehet, és bár belepusztul, mégsem tudja ezt elfogadni, hogy ennek van racionális oka, magyarázata, lehetősége. Ja, hogy ehhez neki esetleg változtatni kellene az én dolgain, vagy neked? Igen, na biztosan. Ez 100%-osan biztos, hogy ahhoz változtatnia kell, de nem az a megoldás, hogy nem lehet, hanem hogy akkor itt a helyes kérdés az, hogy milyen módon lehet. És ha mindent így élünk meg, hogy milyen módon lehet, mert én ugyan nem látom a lehetőséget, akkor megkapjuk majd a választ rá. Megnézzük még itt a látogatást az érzéseknél. Akár tovább is mehetett ő már, és ebben a gondolatmenetében az érzésvilágában, mert ugye ott van ez az elbizonytalanodás most. Méghozzá azért van ez az elbizonytalanodás, mert lehet, hogy belement abba a gondolatmenetbe, hogy ha ti együtt lennétek, akkor hogyan tudnátok együtt élni, és arra a következtetésre jutott, hogy sehogy. És akkor ez ugye alátámasztja az előbbit, hogy hát sehogy sem tudtok, hát ti nem egyformák vagytok, ti nem tudnátok együtt lenni, hát akkor minek is kellett nektek találkozni. Ugye itt ez a megkérdőjelezés. Hát azért kellett, mert ebből nem a sehogy a válasz, hanem az, hogy ahogyan az előbb is mondtam, hogy hogyan, mit kell ahhoz változtatnom, hogy működjön. És ez minden egyes szituációra igaz az életünkbe, amikor valamire azt mondjuk reflexből, hogy ez nem lehet, akkor arra a helyes válasz az, hogy hogyan lehet, mit kell másképp látnom, hogy lehessen. Mert mindig lehet, mindig van rá megoldás, csak mi nem látjuk meg. Megnézzük akkor, hogy lesz-e megoldás a következő néhány napban, legfeljebb egy hétben, mire lehet számítani ettől a szeretett személytől, a néző mire számíthat, hogyan alakul a kettejük kapcsolata. Ezt kérdem szépen, hogy
Mire lehet számítani a következő néhány napban, egy hétben ettől a szeretett személytől? Mire lehet számítani? Mire lehet számítani? Középre a megújulás jött ki. A végére ide a halál, tehát, és az elejére a betegség. Tehát, hogy nagyon érdekes, hogy az eleje és a vége az teljesen bele van betegedve azokba az otthoni dolgokba, amint ahogy az előbb is jól elrészleteztem, hogy milyen hitrendszerei, hozott mintái vannak, amit meg kellene újítania, és valószínűleg lesz is rá lehetőség, mert a fókusz ezen a megújításon lesz, és itt vannak, hogy lesz lehetőség arra, hogy ezt átgondolja, és változtasson. És itt a változtatás gyökeres változtatás lesz, nem csak ilyen, hogy 10 centivel odébb teszem a cipőmet, mint ahol eddig szokott lenni. Na, megnézzük még a halált, hogy mit tudhatunk meg erről, hogy milyen változás lesz. Itt változás akár a munkájával összefüggésben is lehet, de akár a kettőtök közötti távolságtartásnak is úgymond vége szakadhat, és ebben lehet változás, hogy a kommunikációt újra elkezditek, ha eddig nem volt, vagy más szinten folytatjátok, és akár arról is beszélhettek, hogy milyen nehézségeket él ő meg, és akkor ebben az esetben nagyon fontos, hogy a te részedről azt a bölcsességet vedd elő, hogy ne mindjárt a tagadást, amit itt erről valószínűleg nem véletlenül beszéltem olyan sokat ebben, hogy a tagadást ne tagadással, hogy viszonozd, tehát hogyha azt mondja, hogy valamit nem lehet, akkor ne azt mondd neki, hogy nem igaz, hogy nem lehet, hanem az, hogy mi lenne, hogyha megnéznénk, hogy mi lenne a lehetőség. Nem baj, hogy egyenlőre nem így gondoljuk, de mégis megpróbáljuk, adunk egy esélyt neki. Szóval, hogy így lehetne ő rajta segíteni, meg hát persze magadon is, hogyha így másképp, tehát nem a tagadást, nem tagadással próbáljuk orvosolni. De megnézzük akkor a betegséget, hogy mit kell itt orvosolni. A nehézséget az adja az anyagi problémák, de itt megint az állandóság jött ki, tehát ez olyan, mintha megint azt mondja nekem, hogy ő neki muszáj ezzel szembesülnie. Muszáj megtapasztalnia azt, hogy a biztonságot nem az anyagiak adják, hanem az a fajta hozzáállás az élethez, hogy van a megoldás, és nem én akarom mindig megmondani, hogy csak az a megoldás elfogadható számomra, hanem más. És itt a betegség az, hogy azt mutatja, hogy attól van ennyire kész, hogy ő neki ez a fogalom volt a fejében, és bizony ezen nem könnyű változtatni, meg egyelőre nem is akar. És akkor itt megint azt mondom, amit itt az előbb elmondtam, hogy ha szóba kerül közöttetek, akkor érdemes ezt így segíteni neki, vagy így elültetni benne, hogy akkor, de hát akkor mi lenne, milyen lehetőség lenne jó számunkra, vagy mi adódik itt másik, és azt hogyan nézzük végig. Úgyhogy ez ami a következő néhány napban várható.
legfeljebb egy hétben, tehát direkt ez egy rövid időszakot szoktam mindig kérdezni, körülbelül addig, ameddig újra csinálok videót, úgyhogy nem kell félni, hogy ez most ilyen, ez az időszak, ez ilyen nagyon hosszú lesz, meg tragikus, nem lesz olyan, úgyhogy hamar túl lehet ezen esni. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek a videót, és köszönöm, ha megírjátok kommentbe, hogy mit gondoltak. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a mindenféle gondolatokat, megkereséseket, és nézzétek meg a leírásban, hogy mi mindent írok oda bele, mert sok mindent osztok meg, itt mindenről nem tudok beszélni, és hogyha valakinek valamilyen közlendője van számomra, akkor az elérhetőségen keressen, az e-mailes elérhetőségen keressen meg. Amíg viszont nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!